A szurkolótábor elnevezésű eseményen belül a Habos Napok Sörfesztivál 10 napig tart, de a hűsítő nedűből később sem lesz hiány a Klikkaut rendezvényén. Adott volt a Európa-bajnokság, úgy gondoltuk, hogy jó ezt összekapcsolni, tehát sör és a foci és a sör egy igen, igen jó párosítás. Két év múlva megint lesz foci világbajnokság, tehát egy tradíciót szeretnénk a városba ebből a rendezvényből csinálni, reméljük, hogy sikerülni fog. Fontos, hogy a magyarok kijutottak az EB-re, kint van a szlovák csapat is, tehát sok szurkoló megtalálja ide hozzánk az utat, főleg a magyar és a szlovák meccseken, és hozzá, ha még 42 fajta sörből tudnak kóstolni, szerintem ennél jobb nem is kell egy foci szurkoló. A mérkőzéseket megtekintő szurkolók szakkommentátorok értékelését is hallhatják a sörsátorban. Köztük volt Pece Károly is. A DAC legendás edzője a lengyel-északír mérkőzés után a kontinens viadal első három napjának történéseit összegezte. Mindenki pontot szeretne szerezni, és ezek az első mérkőzések nagyon, nagyon feszültek a taktikai elképzelés szempontjából, mivel egy hibát, ha valaki elkövet, nagyon nehéz behozni már akkor az eredményt. A csoportbeli mérkőzések minden pont nagyon fontos, úgyhogy mindenki óvatos. Pece szerint több válogatott is eséllyel pályázik az aranyéremre. A franciák ennek az évnek a rendezői, minden előfeltételei megvannak ahhoz. A németek minden világbajnokságra vagy EB-re fel tudnak készülni, bármennyire is az eredmények a felkészülés folyamatán nem mindig annyira pozitívak. Majd lássuk később, hogy alakulnak a horvátok például, mivel nekik is nagyon erős összeállítási csapatok van. Két nappal később már a Magyarország-Ausztria mérkőzést tekintik meg a szurkolók. Eddig ez az összecsapás vonzotta a legtöbb nézőt a Szabadidő Parkba. A drukkerek igazi meccshangulatot varázsoltak a sátorba. Nagyon hosszú idő után a magyar csapat kijutott egy világeseményre, úgy gondoltuk, ezt nekünk is otthon Dunaszerdahelyen meg kell, hogy ünnepeljük. Így próbáljuk a helyszínen a dunaszerdahelyi hangulatot, a dunaszerdahelyi stadion hangulatát bevinni a sátorba. Barátom Portibi Csilivel nagyon jó kapcsolatot ápolunk, ezért úgy gondoltuk, hogy mindenben besegítünk. És ennek ez az eredménye, hogy tulajdonképpen totális teltház van a sátorban. A mérkőzés egyik szakkommentátora német Krisztián volt. A DAC vezető edzője is a kiváló hangulat hatása alá került. Megmondom őszintén, szakkommentátorként érkeztem, de átvetlettem szurkolóval, mert tényleg olyan fantasztikus élmény volt itt a sátorban, ezt végigélni, ezt a 90 percet. Nem kezdett jól a magyar csapat, de tényleg szerencséjük volt az elején a labdalövésénél, de utána átveti a kezdeményezést. Második félidő hasonlóan rosszul kezdtek, de utána gólt tudtak rúgni, sikerült még egyel ezt megtoldani, úgyhogy abszolút megérdemelten nyertek. A magyar válogatott tehát 2-0 arányban győzött, amit a jelenlévők nagy üdvrivalgással fogadtak. A Habos Napok június 19-én véget ér, azonban a labdarúgó Európa-bajnokság mérkőzéseinek közvetítése tovább folytatódik.